Sziasztok, itt vagyunk a nyíregyházi emészfürdőben. Kijöttünk ide, egyik barátommal kijöttem ide. Szétnézzünk, már 2-3 éve voltunk itt utoljára, és nem sokat változott egyébként, de a jó dolgokon azt mondják, hogy nem kell változtatni, és valóban remek a hangulat, jó az időjárás. Itt közben a másik oldalon cimborám rázza magát. Ajánlom egyébként mindenkinek, hogy jöjjön ki, mert teljesen rendben van a hely, árba is korrekt, olyan 2500 forint körül fizetünk fejenként. Viszonylag sok kajáda is van. Nem teljesen rendben van, rengeteg csinos lánnyal találkoztunk. Szóval szerintem mindenki nézzen ki.